videót hallod? Onnan. Pár méterre vagy. Hát jó van ez. Az még a nap is nem ment fel. Az. Onnan a hídról kéne ugranatok tényleg. Ugye? Ja. Hú, bassza. Nagyon hideg. Hát onnan beleugranak a víz, de hát olyan kemény, hogy innen is a víz. Igen. Hideg is van, mintha jégre ugranék. Jó van, te most híztál. Azt akarom idén, hogy milyen tiszta a víz. Olyan érdekes, hogy a lábad nem látszik, olyan törpények látszasz a vízbe. Én látom. Én látom. Mert csak a tükröződést látszik. Majd meglátod a videón. Érdekes. Kigyeregyek, mert már nem is érzem a lábamat. Az nagyon szép tiszta a víz. Tiszta volt a víz, amíg a Guszti el nem kezdett pancsolni.